Az internetről láttam, hogy még télen, hogy hóból csináltak rózsákat. Fazakas Bence vagyok. Nagy Miklós vagyok. Pártig elért Attila. A nevem Párti Pál. Demeter Kappány. A kedvenc pillanatom az volt, amikor csináltuk ezeket a nagy vázákat. A kirándulás volt, mert sok érdekes dolgot láttunk. Hát nekem az, amikor elmentünk kirándulni egyet, és ott meg lehetett nézni a dolgokat. Hát a kirándulás tetszett a legjobban. Ezt a nagy, nem is tudom mit, befejeztem. Miután már 2 hetet dolgoztam, akkor ide valahogy be tudtam fejezni. Az internetről láttam, hogy még télen, hogy hóból csináltak rózsákat. És akkor te kipróbáltad agyagból is. Igen. Nagyon szépek lettek. Készítettem egy ilyen tálat. Ez az egyik legjobb, mert ez volt az első, és ez volt a bevezető, hogy hogyan kell készíteni ezeket a munkákat. Hát én készítettem ezt a vázát, egy kicsi tálat és egy csészét. Nekem a váza tetszik a legjobban, mert nagyon jól sikerült, szerintem. Készítettem egy vázát, egy bögrét, meg egy tálat. Első alkalommal készítettem egy ekkora kis csuprot, aztán volt megadva 2 nagyobb csupor, és akkor onnan is a nagyobbikat készítettem el, és akkor volt egy váza, amiből mindenki kicsit készítette, de én úgy gondoltam, hogy neki fogok a nagynak, és ez lett belőle. Ajánlani fogod? Ajánlani fogok. Igen. Igen. Tetszett az, hogy itt voltam, és jövőre is. Igen, jövőre is jönni